Ha döntésképtelen vagy, szinte biztos, hogy ezt a két dolgot rontod el. Szeretnéd a döntéseidet kizárólag racionális érvek alapján meghozni. Ha tetszik, ha nem, döntéseink nagy részét az érzelmeink mozgatják. Éppen ezért fölösleges őket megpróbálni elkerülni. Próbálj meg kicsit inkább befelé figyelni. Milyen érzést kelt bennem ez a helyzet? Mi lenne, ha így döntenék? Inkább megkönnyebbülnék, vagy szorongást vált ki belőlem? Vajon attól félek, hogy mások mit fognak gondolni, ha meghozok egy bizonyos döntést? Ha ezekre a kérdésekre válaszolsz, már is egy lépéssel közelebb vagy a magabiztos döntésekhez. A második gyakori hiba az, hogy nem azonosítod az erősségeidet. Gondoljunk csak bele, hogy tudok én magabiztos döntéseket hozni, ha igazából nem tudom, hogy miben vagyok jó, ha nem tudom, hogy mik az értékeim. Az erősségeink pedig iránytűként szolgálhatnak, hogyha megfelelően használjuk őket. Ha pedig szeretnél egy plusz eszközt az erősségeid azonosítására, akkor válaszd a karakterkincsek kártyajátékot,